Kezdjük el, mert hogy tényleg 50 perces az előadás, de úgy alkottuk meg, hogy a végén azért maradjon idő kérdésekre, Aha, jó. feltennétek. Úgyhogy... Csak leveszem a hangot a telefonomon. Most nézem, hogy eddig is le volt, oké. Hogy a gasztrokalandban lesz részünk, ki az, aki szereti a hasát? Aki szeret enni? Igaz? Én is. Nem látszik, de én is. De tényleg? Egyébként hallotok így is? Igen. Akkor jó, lehet, hogy nem használom a mikrofont. Majd nézzük, hogyha ha megtelik közben. Mondj légy szíves egy olyan dolgot, hogy most kiszedve az előadásodból, gasztro szempontból, mondjuk egy étel, amivel te is életedben először találkoztál, soha nem hallottál róla, de ilyen mély maradandó nyomot hagyott benned, az ízvilága miatt, vagy bármi miatt. Hát itt például Dél-Indiában, amiről szó lesz most, a jackfruit volt ilyen. Az tényleg egy nagy élmény volt először jackfruit szabdzsit enni, ez egy ilyen indiai egytálétel. Az tényleg egy nagyon finom. Az édeskés volt, vagy milyen ízvilága? Nem, a fűszerezése miatt abszolút ilyen klasszikus indiai, mondhatnám, csípős, nagyon fűszeres, de mégis nagyon finom. De a jackfruit az ugye nagyon édes. Igen, ott inkább az állaga, ami jobban kijött, mert kicsit ilyen, hát ilyen táplálóbb, ilyen teltebb ízvilág volt emiatt. Oké, szóval az ízelítőnek így kezdődik az előadás, most pedig egy bátorító tapsot szeretnék amúgy Tucsa Lajosnak. Köszönöm. Szabari Mala, ahol fehér ember még nem evett Gasztrokaland című előadását láthatjátok, hallhatjátok. Hajrá neki! Köszönöm. Lehet, hogy mégis használom a mikrofon, mert rájöttem, hogy nagyon kell kiabálnom, és akkor úgy ez megerőltető, úgyhogy akkor ezt igénybe veszem. Jó, hát szeretettel üdvözöllek mindannyiótokat, hogyha nem probléma, tegeződnénk, jó? Én megszoktam, mert képzeljétek, idegenvezető voltam Ázsiába, és ugye a vendégek, akik csak pihenni jöttek, eleinte halálra idegesítettem azzal, hogy mindenkit így magáztam meg, hogy mondjam, a kis jól nevelt régi formámat hoztam. Ez egy kicsit olyan távolságtartó, úgyhogy nagyon hamar átálltam ott is a tegeződésre, ez így közvetlenebb. Hát hadd leplezzem le magam már itt az előadás elején, azzal kapcsolatban, hogy miért egy gasztró jellegű előadás. Egyszerűen azért, mert ezt a diasort egy ilyen gasztró fesztiválra készítettem eredetileg, úgyhogy maradtam ennél a formációnál, de azt hiszem tényleg egy országnak, egy olyan távoli országnak, mint India, mert ugye erről lesz szó, kifejezetten Dél-Indiáról, és azon belül pedig Szabari Maláról, ami egy zarándokhely. Egy nagyon izgalmas kalandot fogok majd nektek bemutatni, de egy picit, főleg az elején, meg hát ugye a végén, egy kicsit úgy az ételekkel is foglalkozunk, ezért adtam ezt a nevet ennek az előadásnak. Szóval egy ilyen távoli kultúrának, egy ennyire távoli országnak az egyik érdekesség az az ételei, és maga az alapanyagok, ugye, amikből dolgoznak. Úgyhogy itt az elején majd főleg ilyen piacokat mutatok nektek. Nekem ezek voltak a kedvenc helyeim, ahol így feltérképeztem a legérdekesebb, kifejezetten gyümölcsöket. Én nagy gyümölcsrajongó vagyok, úgyhogy imádtam ezt a dolgot, beszerezni a legkülönlegesebb ételeket, kifejezetten gyümölcsöket. Úgyhogy ebből szeretnék majd egy kis ízelítőt adni nektek. Meg tudnám ezt az előadást tartani 3 órába is, de akkor most próbálom majd így az eszenciát így 50 percbe bele sűríteni. Hogyha valami van nektek, hogy érdekel, úgy kaptam az infót, hogy itt majd a végén lesz lehetőség kérdezni. Persze, hogyha közben kiabáltok, nagyon szívesen kitérek arra, amit titeket érdekel. Hadd említsem meg azt is nagyon röviden, hogy meditációt oktatok. Említettem nektek, hogy dél-kelet-ázsiai országokban voltam idegenvezető, és közben csináltam az ilyen kalandokat, mint amiről itt is szó lesz. Amikor szabadidőm volt, akkor ilyen izgalmasabbnál izgalmasabb helyeket egyénileg térképeztem fel, ahova már nem tudtunk volna csoportosan eljutni. Ez majd itt az előadás során ki fog derülni, hogy mégis miért nem. Én is úgy nagy-nagy szerencsének éreztem, hogy összejött ez az egész. Majd látni fogjátok, hogy milyen kitételeknek kellett megfelelnem, hogy megvalósulhasson ez a kaland.
Na de egy picit hagy reklámozzam magam, ezt engedjétek meg, szóval meditációt oktatok, meg így jóga filozófiából otthon vagyok, pont a munkából, meg hát az érdeklődésemből fakadóan sokat tudok az ázsiai kultúrákról, és akkor ezen belül úgy tevékenykedem, ilyen spiritualitással kapcsolatos eseményeket tartok. Hogyha esetleg közöttetek van olyan, akit ez érdekel, akkor hagyjam a figyelmetekbe a Facebook oldalam, meg YouTube csatornát, és csinálok, nagy ritkán feltöltök oda valamit. Hogyha van kedvetek, majd nézzetek erre rá, Benső Kelet, ez a neve. És akkor hát, ha találkozunk majd egy meditációs workshopon is. Jó, hát akkor belevágok. Ne lepődjetek meg, akkoriban én kopasz voltam, és szakál nélkül, szóval ez is én vagyok. Akkoriban így néztem ki. Na hát ígértem nektek, hogy eleinte ilyen piacokat fogunk nézegetni, és hát gondolom számotokra is ismerős dolgokkal találkozunk itt, hát ugye a kókuszdiót ismerjük. Hányan utaztatok már trópusi országba? Aha, hát azért a kevesebbik fele a csapatnak, akkor nektek nem lesz ez idegen, mármint hogy újdonság. Hát ez a nagy kedvencünk Indiába, meg hasonló trópusi országokba, a dab, ott így hívják, ez a nyers kókuszdió. Alapvetően kétféle kókuszdiót termesztenek az ilyen trópusi országokba, a vöröset és ezt a zöld színűt. Másra használják. Ezt a zöld színűt ezt sosem hagyják, hogy beérjen, ezt mindig így nyersen fogyasztják, és kifejezetten italként, ami egy nagyon tápláló ital, nagyon tiszta, ásványi anyagokba gazdag, tápláló ital. Hallottam, hogy a II. Világháborúban infúzióként is használták ezt, szóval hihetetlenül tápláló. Ezt így nyitják meg, mint ahogy ott látjátok az úriembert, van egy ilyen görbe, hát picit ilyen sarlóra emlékeztető eszközük, azzal a tetejét megfaragják, és utána egy kis léket ütnek rajta, nagyon ügyesen csinálják. Van, hogy átadják a kezünkbe, hogy próbáljuk meg, de elég veszélyes, én egyszer próbáltam, hamar visszaadtam. És utána még az is szokás, hogy az ember meg is isze ezt a kesernyés ízű, de mégis nagyon finom italt. Azt hiszem, hogy lehet egyébként Magyarországon is kapni ilyen üdítő formába, ami hát talán megadja azt az élményt, mint hogyha frissen, nem pont, csak úgy mégis, hogy akkor már tudja az ember, hogy nagyjából milyen lehet ez igaziból. De ott még van egy olyan dolog, hogyha az ember megissza ezt, akkor utána lehet kérni, külön kérésre szívesen kettévágják a kókuszdiót. Ezt csináltátok, akik jártatok ilyen helyeken? Az még ugye ráadás, hogy így kettévágjuk, és levágnak egy pici ilyen kis kanálszerűt a kókuszdióból, és akkor a nagyon vékony, ilyen hártyaszerű kókuszhúst ki lehet így kanalazni, és azt úgy meg lehet enni. Itt alul pedig hát nekem a kedvencemet, láthatjátok a jackfruit. Én szoktam ezt mondani, hogy amit nagyon sajnálok, hogy nem nő Magyarországon, nem lehet termeszteni, ez az egyik, a jackfruit, a másik pedig az avokádó. Van nagyon sok finomság a trópusi országokban, de nekem ez a kettő nagyon kedvencem. A jackfruit az hatalmasra megnövő, fán termő gyümölcs, akár 50 kilós is lehet, egy jól megtermett, hát ez már ilyen gyerek méretű jackfruit. A maga az íze a jackfruitnak olyan ananászszerű, ahhoz tudnám hasonlítani. Egyébként ott a piacon, ezt láthatjátok, lefedve ilyen hálóval, hogy a rovarok ne szálljanak rá. Így elő szokták készíteni, és akkor az ember vesz belőle egy picit, és úgy a piac, ugye sétálgatás közben, akkor azt úgy bedobálgatja. Nagyon sokféle ételt készítenek jackfruitból. Én pont mondtam nektek ezt hát ez a szabdzsi, ez egy gyűjtőfogalom Indiában. Gyakorlatilag szó szerint zöldséget jelent a szabdzsi szó, de az ilyen zöldséges egytálíterekre szokták mondani, hogy akkor ez most jackfruit szabdzsi volt, vagy például okra szabdzsi, amit bindinek hívnak Indiában.
Szóval nagyon finom ételt készítenek így belőle. Az indiai konyha nagyon egyszerű szerintem, könnyű megtanulni az indiai ételeknek az elkészítését, persze azért ott is vannak már bonyolultabbak, de szerintem nagyon finom. Hogyha valaki szereti, úgy mint én is, a fűszereset, csípőset, akkor garantáltan az indiai konyha az neki való. Megyünk tovább. Igen, és akkor itt még piacon vagyunk. Láthatok itt cukornádat, ilyen középkori hangulatú masinákkal préselik ki a levét. A nyugati ember megrökönyödik azon, hogy így, hát ez még a szebbik, amit lefotóztam. Sokszor az ilyen gépek úgy küllemre nem túl vonzóak, meg sokszor az ilyen ócirik, kifőzdék, ilyen nagyon füstösek, feketék vagy ilyesmi, de egyébként Indiának a kultúrájából fakadóan az ételnek a tisztaságára nagyon odafigyelnek a közhiedelemmel ellentétben. Én gondolnám, vagy így mondanám, hogy bátran lehet fogyasztani akár útszéli ilyen étkezdékben is. Nem attól fog az ember szerintem megbetegedni, hogy hol eszik, mert az indiai kultúrában annyira benne van, hogy tiszta alapanyagból, friss alapanyagokból, hogy nálunk itt Európában, Magyarországon nem figyelnek annyira szerintem, mint ott kint Indiában. Például a kultúrájuk része, az indiai embereknek a kultúrájának a része az, hogy amikor főznek, nem kóstolnak bele az ételbe. Hát mi itt ugye ezt szoktuk csinálni, de India egy nagyon szakrális kultúrájú ország, tudjátok, erről híres, a spiritualitásról, engem is azért nagyon vonz India, mert nagyon érdekel a spiritualitás. És hát úgy, mint mondjuk a régi keresztény hagyományban, hogy ugye leül a család enni, akkor mondanak egy ilyen, hát meghívják ugye vendégségbe Jézust, hogy van Jézus, Urunk, légy vendégünk, áld meg, amit adtál nékünk. Ugye így szokás mondani. Indiában úgy mondják, hogy felajánlják az istenségnek az ételt, ezért már az egész ételnek az elkészítése egy meditáció. Azzal az elképzeléssel készítik az ételt, hogy a vendégük lesz majd az imádott istenségük, aki lehet Shiva, Krishna, hindu kultúrában többféle isteni személyt tisztelnek, és hogy ő legyen az első, aki majd megízleli az ételt. Ez a hagyomány, és emiatt ez annyira benne van, hogy akik abszolút nem is vallásosak Indiába, mert hát tudjátok, sokszor a hinduk is, azért jobban élik a hitüket, de sokszor csak dogmából, mert nem annyira értik a mély jelentőségét a hagyományuknak a legtöbben. Vagy lehet, hogy tényleg abszolút nem is foglalkoznak vele, de még mindig a hatás alatt vannak, és még mindig úgy készítik az ételt, mint a régi hagyomány szerint. Én ezt sokszor megtapasztaltam. Úgyhogy például ez a momentum abszolút ott van, hogy nem kóstolják meg az ételt, miközben készítik. Szóval egy nagyon higiénikus, most ezt lehet, hogy így furcsának találjátok, de ami az ételhez való viszonyulása Indiának, az egy nagyon higiénikus közelítés. Na hát ezt most jól megmagyaráztam nektek, de tényleg emiatt szerintem biztonsággal lehet Indiába étkezni, itt-ott. Kell azért hozzá egyfajta rugalmasság, egy kis akklimatizálódás, hogy ezeket a megszokott dolgainkat úgy átértékeljük. Na de visszatérve erre, a cukornádnak a leve az egy nagyon finom dolog, hogyha ilyen helyen jártok, ahol van erre lehetőségetek megkóstolni, semmiképp ne hagyjátok ki. Nagyon édes. Általában beledobnak egy ilyen kis citromot, ezt a lime-ot, tudjátok, azt a pici zöldet, egy felet így közé dobnak, miközben tekerik, préselik a cukornádat. Meg is szokták egy picit fűszerezni a végén, persze az már kérésre, megkérdezik, hogy egy kis fekete sót beledobhatnak-e, mert ez pont illik hozzá, nem tudom, ezzel találkoztatok-e. Fekete só az egy hihetetlenül jó dolog. Én Indiában szoktam rá arra, hogy a gyümölcsöket is fekete sózom. Ott azt csinálják, majd lehet, hogy lesz is ilyen dia, mert nem tudom, hogy beleraktam el, mert van több ilyen diasorom, de van olyan, hogy a piacon előre felszeletelt gyümölcsöt, például papaját,
na azt is szokták fekete sózni. Szóval előre így felszeletelik, és megszórják fekete sóval, és úgy fogyasztják. A fekete só nagyon szépen kihozza a gyümölcsnek az eredeti ízét. Én itthon az almát is szoktam fekete sózni, szóval próbáljátok ki, ilyen keleti boltokban lehet kapni fekete sót, olyan a szaga, mint a tojásnak, ilyen kénes, de nagyon ízletes. Jó dolog. Akkor említettem nektek a papaját, látjátok, ez a vidám hölgy az árulja. Egyébként az indiai emberek nagyon ilyen életteliek, vidámak, ezzel egy időben talán békések is. Mégis van egy szenvedélyük egyébként. Hát ez az élettelteliséggel jön a szenvedély. Hogyha valaki egyszer felbosszantja őket, akkor az mindennek a vége. Azt jobb nem elérni, de egyébként alapjáraton nagyon türelmes emberek. Meg nagyon tisztelettudó és szerető emberek. Nekem ez a tapasztalatom, hogyha mondjuk az a téma, az a kérdés felmerülne, hogy mennyire biztonságos Indiában utazni, nagyon. Nekem soha nem volt semmilyen problémám ilyen szempontból. Az embert megpróbálják lehúzni, 10-szeres árat mondanak, szóval ezek vannak, de hogy fizikailag bántalmaznak, vagy ilyesmi, olyat soha nem tapasztaltam. Inkább csak egyszerűen üzletet akarnak csinálni a nyugati emberből, ennyi az egész. Azt azért hozzáteszem, hogy nőként egyedül utazni, azt viszont mégsem ajánlanám nektek. Annyira olyan Indiának a kultúrája, hogy a nő az mindig védelem alatt kell, hogy álljon, hogy valahogy, hát tudjátok, van ez a dolog is, hogy erről nem akartam eredetileg beszélni, de valahogy mindig Indiával kapcsolatban szóba jön. India abban is egyedülálló, hogy több a férfi, mint a nő. Általában a világban ez pont fordítva van, biztos ezt tudjátok. Többen vannak nők, mint férfiak a világban, de Indiában ez meg pont fordítva van, és hát ez nem a szép oldala Indiának. Van egy ilyen kulturális elferdülés, hogy az eredeti hagyományban ugye úgy volt, hogy hozománnyal adják férjhez ugye a lányt. És akkor hát ebből ilyen divat lett, mint tudjátok nálunk az, hogy már kinek mekkora sírja van, milyen anyagból, mennyire drága, és akkor már csak az a jó. Egy Indiában is lett ilyen hülye divat, már így elnézést, hogy ilyen erős szóval élek, de tényleg így ki tudnak fordulni magukból a hagyományok. És sokszor hát az olyan családok, akik nem túl jó érzésűek, nem örülnek a leánygyermeknek, hogy esetleg nagyon anyagiasak, és sajnos Indiában van erre egy tendencia, hogy a lánygyermekeket megölik. Szóval van ilyen is. Több a férfi, emiatt a férfiak ki vannak éhezve a nőkre, és pláne a nyugati nőket meg úgy nagyon kedvelik, meg hát nem akarlak titeket elszomorítani, de Indiában a férfiaknak a nyugati nőkről az a képük, hogy ők bármikor bármire kaphatóak, mert ugye oda is bekerülnek ezek a nyugatról származó ugye, szexfilmek, ilyesmi, és hát ez a kép alakul ki bennük. Szóval mindezeket így egybevéve Indiában nőként egyedül azt viszont nem ajánlanám mind a mellett, hogy egyébként India egy biztonságos ország. Rendőröket nagyon ritkán látni, képzeljétek, annyira más a rendszer, hogy ott az emberek tartják fent a rendet. Szóval maguk a társadalom tartja fenn a rendet. Rendőrt Delhiben egyszer-kétszer láttam talán, rá is csodálkoztunk. Az is egy külön sztori, de mindegy, abban most nem megyek vele. Na, visszakanyarodva egy picit úgy a gyümölcsökhöz, vagy a gasztronómiához, akkor tágabb értelemben a papaja is egy nagyon jó dolog, az is nagyon egészséges. Az íze az nem olyan tolakodó, mint amit gondolnánk a trópusi gyümölcsökről általában, szóval nem olyan intenzív, erre gondolok. Hogyha valaki szereti a sárgadínnye ízvilágát, akkor valószínűleg a papaja is ízleni fog, valami hasonló, azért mégsem ugyanaz. Hogyha ketté nyitjuk, akkor ilyen pici ikraszerű magjai vannak, azt úgy ki kell kaparni, fel lehet szeletelni, vagy akár darabolni, és akkor úgy fekete sóval nagyon finom fogyasztani. Dinnyefának is nevezik magát a papaja fácskát, ezt sokszor ültetik
házak elé Indiában, mert nagyon szép küllemű, pici fa. Ilyen kis pálmaszerű, és ezek a hatalmas termések közvetlenül ugye a pici fának a törzsén nőnek. Hasonlóan a jackfruit is, tudjátok, mivel ilyen nagy termetű gyümölcs, ez nem úgy, mint nálunk mondjuk az alma vagy a barack, így a fának így a külső részén terem, hanem a törzsén nő. Az ilyen nagy gyümölcsök így tudnak megnőni. Megyünk tovább. Piac, még itt járunk, majd nézem az időt is, mert a kalandot is majd részletesen akarom nektek ecsetelni. De tényleg én hát engem nagyon érdekel egyébként így a szabadidőmben a kertészkedés, önfenntartás, méhészkedem, szóval ez a fajta megközelítése az életnek, úgyhogy én nagyon szerettem Ázsiába így megvizsgálni a zöldségeket, gyümölcsöket, és próbáltam itthon egy-két dolgot termeszteni. Most ez azért jutott eszembe, mert itt láthatjuk a jam gyökeret, nem tudom, ismerőse nektek, meg van a jam gyökér. Kevesen ismerik, ezt az a tapasztalatom, tehát itt láthatjuk, nagyon sokféle jamgyökér fajta van. Szerintem a lehető legjobb gyökérféle, amit így fogyasztanánk, tudjátok, mint mondjuk a krumplit, vagy ilyesmi. Nagyon ízletes, és hát ugyanúgy lehet használni olyan sokoldalúan, mint a krumplit. Ezeket így nehéz így leírni, ami az ember nem kóstolja, tudjátok, hogyha mondanom kéne, hogy milyen, hát olyan, mint a jamgyökér. Szóval az állaga annyira kellemes, olyan finom beleharapni, hogy azt így nem tudom kifejezni szavakkal. Ugyanakkor nagyon tápláló is, nagyon értékes zöldség. Maga a növény az egy kúszónövény. Magyarországon is egyébként vannak áttelülő fajtái ennek, amivel én is próbálkozom termeszteni. Részben sikeres, részben nem. Ez csak egy trópusi, eredetileg trópusi fajta, de maga a növénynek a külleme is nagyon szép. Nagyon illatosak a virágai. És ősszel, amikor ugye már ugye a levelek elkezdenek színeződni, a jam növénynek is ilyen szép vörösre színeződnek a levelei, csodálatos. Ennek a zöldségnek elfelejtettem a nevét, sajnos azért kikopnak már emlékek, ugyanúgy használják, mint a krumplit, de mégis más az íze, most sajnos nem akar eszembe jutni, de látunk ott batátát is, vagy édes burgonyát, ott a túloldali képen, legalul, hát azt mi ismerjük, arról nem beszélek sokat. Aztán mellette főző banán van, olyan banánféle, amivel főznek, azt is nagyon sok oldalon használják a banánt, a virágát is a banánnak, abból is ilyen vegyes zöldséges ételeket, szabzsiféléket készítenek, és magából ebből a főző banánból is. Mögötte pedig van egy lufatök fajt, amit dzsingának hívnak, igen, na, azt hittem, hogy nem fog eszembe jutni, de megvan, dzsingának hívják azt a zöldet a banán mögött. Szerintem a lehető legfinomabb tökféle, ez a dzsinga, vagy a lufa, ez egy család. A lufatök megvan nektek? Azt a gyógyszivacsként ismerhetjük esetleg a szaunákból, tudjátok, hogy azzal szokták dörgölni magukat, mert ez a termés, hogyha beérik ennek a tökfélének a termése, akkor a belseje ilyen szivacsossá válik, azt kiszárítja az ember, aztán kiperegnek a magjai, meg ezt a külső háncsát úgy le kell fejteni, és akkor ott van a szivacs. És azt lehet ilyen célokra használni. Szóval ez egy jó kis természetes szivacs. Ezt alig tudják itthon, mert egyébként a lufát azt itthon is meg lehet termeszteni, úgyhogy ha hasonlóan szerettek így kertészkedni, ezekkel lehet próbálkozni. Szóval a dzsinga az ugyanaz. Igen, ezt nem nagyon tudják Magyarországon, hogy milyen finom a zsenge termése ennek a többfélének. Tényleg érdemes kipróbálni. Aztán van ott még sok minden más, sajnos már kezdek bajba lenni, elfelejtem sok mindennek a nevét. A Covid-dal megszűnt nekem ez
munkám, hogy Ázsiába idegenvezetést csinálok. Egyébként, ha tudtok valahol, hogy szükség van idegenvezetőre, akkor szívesen jelentkezem. Úgyhogy már kezdenek, tudjátok, így az emlékek, nevek így kiveszni. Ott is van egy olyan kis zöldség, ilyen uborkaszerű, azból is ételeket készítenek, nagyon finom. És mögötte pedig padlizsánfélét láthatok, a zöld padlizsánt. Indiában alig ismerik azt a fajta padlizsánt, amit mi ismerünk, a lilát. Maximum ilyen kis picikéket, ilyen baby padlizsánt, azt láttam lilát, de ezt a nagyobbat egyáltalán nem. Ott a zöldet szeretik, és annyiban más a zöld padlizsán, hogy főzve is nagyon finom. Szerintem egyébként a padlizsán nem jó főzve, mert olyan kis plöttyek lesz, sütve finom a padlizsán. Én azt mondom, ez a zöld fajta viszont főzve is nagyon finom, mert a termése sokkal ilyen feszesebb, így tudnám kifejezni. Aztán van itt gyömbér, és akkor nagyjából úgy mindent le is vettünk, menjünk tovább. Itt a banánféléket láthatjátok, pont az elébb említettem nektek a banánvirágot, azt is láthatjátok itt, illetve hogy mennyiféle különböző banánfélét termesztenek. Ez itt is látható, vagy több képen a legnagyobbat, azt királybanánnak hívják. Én azt is nagyon szerettem, az nem annyira édes, mint mondjuk ez a mézbanán, amit alul láthatok, még olyan zöldesebb, pedig mézédes, nagyon ízletes. Hát ez a banán dolog is olyan, mint itt most valamivel kapcsolatban, igen, még a kókuszlével kapcsolatban mondtam, hogy boltba vehettek, nagyjából megadja az élmény. Hát az itteni banán körülbelül ugyanannyira adja meg azt, hogy mi a banán, azt az élményt, hogyha az eredetit kóstolnánk, sokkal finomabb. Amit hoznak hozzánk, nincs ideje beérni, szóval az tényleg nem az igazi. Ez a mézbanán, az a picike, az nagyon édes. Ez a nagyobb, a királybanán, ez alig édes, de az állaga az annyira érdekes, hogy az önmagában olyan jó élményt ad, gasztronómiai élményt, hogy amiatt megéri enni. Az íze is nagyon finom, de az állaga olyan, mintha egy ilyen szivacsot rágnak. Nem tudom, hogy ezt tudnám hasonlítani nektek. Szerintem nagyon, nagyon jó pofa. Van ott a rákbanán, az a rózsaszínes, vöröses színű, annak nem tudom leírni az ízét, az megint úgy más. Csak ennyi ahogy így le tudom írni. Szóval van sokféle banánuk. Igen, egy botanikus kertbe, mondjuk az azt hiszem, igen, a Sri Lankán jártam egy botanikus kertbe, ahol mondták, hogy valami több mint 300 banánfélét tartottak ott a botanikus kertben. Persze ezeknek egy része díszbanán, de nagyon sok termőbanán is van közöttük, szóval rengeteg fajtája van a banánnak. És akkor itt pedig egy olyan területen haladtunk át, ahol kesút termesztettek, és hát azt ismeritek itthon, és ott ugyanolyan drága, mint itthon, úgyhogy ezt nem tudom, hogy csinálják, vagy lehet, hogy csak nekünk volt olyan drága. Láthatjátok, itt a család részt vesz a folyamatokban, így történik. Ezt nagyon nem is ecsetelném, inkább csak a képek úgy érzékeltetik ezt az autentikus hangulatot. Itt egy éttermet mutatok nektek, a kedvencemmel, a dósával vagy dószával, hogyha Dél-Indiában jártok, de akár Észak-Indiában is, ott is meg lehet ezt kapni, mert Észak-Indiában is vannak dél-indiai éttermek, ezt érdemes nem kihagyni, egy annyira speciális étel és nagyon finom, olyan különbre, mint hogy egy hatalmas palacsinta lenne. Ennek a tésztáját dálból készítik, nem tudom, megvan-e nektek mondjuk a mongóbab, azt ilyen bioboltokban lehet nálunk is kapni. Szóval ilyen feles borsó félékből készítik, úgyhogy liszté örlik a babot, és utána egy picit erjesztik annak a lisztjét, attól olyan habos lesz, és azt úgy, mint ott láthatjátok, így szétterítik, ilyen ropogósra sül meg, azt így feltekerik, meg szokták tölteni valami curry szabdzsival, zöldséges étel keverékkel, mixel,
és hozzá jár csatni, az megvan? Az nálunk is kezd divatos lenni, de egyáltalán nem olyan, mint Indiában. Kétféle csatni van Indiában, van az, amelyik olyan édes, hogy úgy tényleg kívánatos, de annyira csípős, hogy alig lehet megenni. Szóval ez az egyik, a másik meg az, ami ilyen hűsítő, hogy egyáltalán nem csípős, például a kókuszcsatni, de ott láthatjátok abban a tálkában, aminek két rekesze van, a fehér az a kókuszcsatni, amit kókuszreszelékből készítenek, a másik pedig a paradicsomcsatni, ami megint nagyon népszerű Indiában, az jobban csíp. És van hozzá szambar, az a levesféle, na az megint csak nagyon csíp, Indiában nagyon sok minden nagyon csíp, de annyira jól eltalálják a fűszerezését, hogy nagyon jó kompozíció az így. És kifejezetten a kókuszcsatni, az illik az ilyen fűszeres ételekhez, mert hűsítő hatású. Van ott még egy kis édesség, a jalabi, igen, azt úgy hívják. Az is dáb-lisztből készül, és szirupos tésztát készítenek, és azt a gíbe, a tisztított vaj, abba nyomják bele, ugye serpenyőben van sok ilyen gí, tisztított vaj, így megolvasztott forró formában, és akkor abba nyomják bele, és ilyen kis figurák lesznek belőle, amit ott láthattok. És hát itt láthattok egy pultot, nagyon sokféle édesség van, igen, és akkor megyek is a következő diára, mert India egy olyan hely, hogyha jártok, akkor az édesség evés sem szabad kihagyni. Én is nagyon édes szájú vagyok, úgyhogy ennek bőven éltem, és főleg a tej alapú édességek, amik nagyon sokszínűen képviseltetik magukat. Ez a hagyományos étkezés, amit itt is láthattok, hogy most nem az újságpapírra gondoltam, de ez egy ilyen kis zarándokúton volt, és akkor most már majd lassan megyünk ennek az irányába, hogy akkor így szolgálták az ételt. Nem nagyon bonyolítják az életet az indiaiak, nagyon egyszerű nép. Ami felhasználható, fel is használják, és nagyon, hogy mondjam, nem piárkodnak így ezeken a dolgokon. India szerintem olyan, mint egy óriási falu, mint egy nagy család. Ennek megvannak úgy a szépségei, meg hát így ez a fajta egyszerűsége. Például ott halavát láthattok, az grízből készítik, az is egy jellegzetes indiai édesség. Megpirítják a gríz szép lassan vajban, aranybarnára, mellette pedig valami zöldséges, nem zöldséges, bocsánat, ilyen gyümölcsös szirupot készítenek, és a kettőt összeöntik, addig főzik, amíg az állag ilyen pudinghoz hasonlatos nem lesz, és így fogyasztják. Nagyon szeretnek máig banánlevélről enni az indiaiak, ez egy tradicionális dolog. Szerintem így nagyon vonzó az étel, banánlevélre tálalva. Itt mutatom is nektek, lefotóztam egy picit nagyobb lakomát. Így szoktak ezek kinézni, és képzeljétek egyébként, ezek nem csak az éttermekben vannak így, hanem hát nekem volt szerencsém sokat vendégeskedni indiai családoknál, és nem úgy hívtak meg, hogy egy héttel előtte leegyeztettük, hogy majd menjek el hozzájuk, hanem úgy, hogy pont ott vásároltam az üzletükbe, azt mondták, hogy hát most megyek ebédelni, nem jössz el hozzánk, és akkor hát elmentem, és ilyen lakomákkal fogadtak. Ez azért van, mert hát ott még nagy családok vannak, és az a hagyomány, hogy a lányok, azok a fiúknak az otthonába mennek, szóval a családi házban maradnak a férfiak, és akkor ugye jönnek a feleségek, és akkor otthon van a családban, nem tudom, 5 nő, mert otthon van a nagymama is, meg az anyuka, meg a menyei, és akkor ott akkor a nők minden nap lakomát csinálnak ebédre, semmit nem raknak el későbbre, mert az a hagyomány, hogy mindig frisset enni. Igen, ez is volt nekem élmény, amikor kifejezetten jómódú embereknek a házába mentem, garantáltan egyszerűbben éltek, mint itt bármelyik őtök, és még nálam is, pedig én sem vagyok egy bonyolult ember. Nagyon egyszerű emberek, annak ellenére, hogyha gazdagok is, tehetősek is,
egy-két bútoruk van otthon. Majd mutatok is nektek erről képet, mert a Zarándok útra, akivel mentem, ő egy hotel tulajdonos volt, de az ő otthonát lefotóztam. És mutatták nekem, hogy van hűtőszekrényük, de oké, igyekszem, 15 percem van hátra. Szóval mutatták nekem, hogy van hűtőjük, de csak a zöldségek, a nyers zöldségek voltak benne, semmit nem raknak el későbbre. Annyira ez a hagyomány. Ott az ebéd után, ha az megvolt, akkor kiosztják az ételt a koldusoknak, kóborállatoknak, és mindig frisset főznek, ez a szokás. Akkor itt most nem ecsetelem, hogy milyen ételeket látunk, mert belefogunk a zarándoklatunkba, amit ugye ez a fő apropója ennek az előadásnak. Szóval Szabarimala, ez egy keralai. Kerala megvan nektek? Dél-Indiának a nyugati oldala Kerala, és Kerala hegyeibe található ez a zarándokhely, Szabarimala. Nekem úgy sikerült oda eljutnom, hogy épp egy elvonulást tartottunk, egy ilyen jóga elvonulást Keralában, és ott a hotel tulajdonossal, akit Prasantnak hívtak, itt láthatjátok, az anyukájával, Jagatmával, akkor így összehaverkodtunk, mert rám nézett, és akkor kérdezte, hogy te hindu vagy? Hát mondtam, hogy igen, hindu vagyok, mert hogy tényleg, egyébként tényleg annak gondolom magam, meditálok, stb. Engem nagyon inspirál a hindu hagyomány, spirituális értelemben. És akkor így összehaverkodtunk, és mondtam neki, hogy hallottam már előre a zarándok helyről, Szabarimaláról, ami a hegyek között van a dzsungelbe, és hogy mit gondol, hogy juthatnék el oda. És mondta, hogy hát az lehetetlen, oda nem juthatsz el, oda csak hinduk mehetnek, persze azt mondja, megbeszéltük, hogy én hindu vagyok, és akkor mondta, hogy hát, de még minden mellett pedig vratát kell csinálni, ami azt jelenti, hogy be kell tartani egy 41 napos fogadalmat, hogy akkor a zarándoklatra készülő csak vegetáriánus ételeket fogyaszthat, akkor minden nap megfelelő mennyiségűt kell meditálni, és akkor nem élhet nem életet a zarándoklatra készülő 41 napon át. És hát pont olyan volt az élethelyzetem, hogy ez nekem mind megvolt, úgyhogy mondtam neki, hogy hát figyelj, hát én minden nap meditálok, stb. Egyébként meg vegetáriánus vagyok, és még a harmadik kitétel is pont megvolt akkoriban, úgyhogy akkor ez úgy néz ki, hogy akkor mégiscsak mehet. És mondta, hát jó, de azért megkérdezi az anyukáját. És akkor az anyukája először nagyon tiltakozott, de amikor elmondta azt, hogy ki vagyok, meg hogy élek, akkor mondta, hát akkor jöjjön ez a fiú. Szóval ilyen beleegyezés kellett, már csak amiatt is, mert a zarándoklatra úgy illik csak elmenni hagyományosan, hogyha egy szertartást elvégez előtte az ember, és hát akkor lépek is előre a diába. Itt láthatjátok, elvittek engem Prasanta nagybátyához, aki a családnak volt a guruja, tanítója, ő már ezen a szent helyen több mint 18-szor járt, és aki ilyen sokszor jár azon a bizonyos szent helyen, akkor ő már ebben az értelemben gurunak számít. Ez a hagyomány, ő tudja ennek a folyamatát, hogy hogyan kell megfelelően felkészülni a zarándoklatra, ilyesmi. Úgyhogy elmentünk hozzá, ő előkészített nekem mindent, a szertartásnak a kellékeit, először Ganést imádta, ő az akadályoknak az elhárítója, hogy a zarándoklat simán menjen. Egyébként hajnal 3-kor érkeztem hozzájuk, mert ez egy ilyen nagy időt felvevő zarándoklat volt, de próbáltuk egy napba megcsinálni, aztán éjfél után érkeztünk már haza. Egy darabon autóval mentünk úgy be ugye a dzsungelbe, és ott egy folyónak, egy szent folyónak a Pampa folyónak a partján, ott onnan indult a gyalogos zarándoklat fel a hegyekbe. Majd azt látjátok, mutatok majd fotókat erről. Szóval ő volt, aki a szertartást nekem bemutatta. Itt láthatjátok a különféle kellékeket, csak erről nagyon hosszasan tudnék mesélni, hogy milyen elemei voltak a szertartásnak. Itt az alsó képeket azért raktam be, mert ez egy nagyon szerény otthon volt. Ezt egyébként itt az alsót, ezt Prasantnak az otthonába fotóztam, látjátok, ki van téve Gandhinak, mint egy nemzeti hős a képe,
akkor ott mellette egy tanítónak, egy gurúnak a képe, egyébként pedig a család, ugye a felmenők, és akkor csak egy pár képet raktam ki, szóval náluk ez a közösség, család, ez nagyon fontos. Egyébként pedig nagyon egyszerűek az otthonok, ahogy említettem nektek, általában úgy, mint itt is, a szentély az otthonnak a közepe, ott egy Krisna szobrot láthattok a szentélyen. Krisna egy nagyon népszerű istenség Indiában. A szertartás folyt tovább, itt még arra szeretnék kitérni, ja igen, hát a Prasant előző este már hozott nekem megfelelő ruhát. Én egyébként nagyon szeretem ezeket az indiai ruhákat, mint ez az inga, amit láthattok rajtam, ez is ilyen hagyományos indiai, de ott a zarándoklat hagyományosan ilyen fekete ruhába történik, akkor hozott nekem egy ilyen szettet, és még egy malát is, egy ilyen fűzért is hozott, amit kifejezetten ehhez a zarándok helyhez illő volt viselni. Akkor itt elvégeztük, itt, hogyha akarjátok, olvassátok el ezeket a részleteket, hogy milyen hozzávalók voltak, akkor ezt én szóban nem ecsetelem. De minden esetre bemutattuk ezt a szertartást több részlettel, és összekészített nekem a nagybácsi egy ilyen csomagot, amit Irumudi Kétunak neveznek, mert már ez nekem is így frissítenem kell, mert elég ez a keralai nyelv, ez nagyon ilyen nyelvtörő egyébként. Szóval egy ilyen csomagot készítettünk össze, amit az zarándok úton nekem végig a fejemen kellett viselni, majd láthattok rólam képet, mert ez volt az adomány az istenségnek, akit Ajappának hívnak. Ő egy kisfiú, egy isteni gyermek, hogy akkor úgy mondjam, Sivának, illetve Mohini Murtinak, aki egy Vishnu avatár, lehet, hogy ezeket nem tudjátok teljesen helyre rakni, de hirtelen egy ilyen teológiai előadást is tartani, itt az hinduizmusból elég komplikált volna. Az avatár azok ilyen isteni lények, akik alászállnak a földre a hindu hiedelemvilágba. Minden esetre, szóval Ajapa az ő gyermekük, szóval egy isteni lény, és ő egy kisfiú, egy tanuló szerzetes, és mivel ezt Brahmacsárinak hívják Indiában, és azért mondom így, hogy tanuló szerzetes, mert Indiában ez az ősi hagyomány, hogy a kisfiúk, tudjátok, mint mondjuk Tájföldön, és a buddhista gyerekeket ugye küldik az iskolába már 5 éves koruktól a guruhoz tanulni, kolostorokba. Indiában is volt hasonló, most már ez eltűnt, ott is modern oktatás van, de a fiúkat a guruhoz küldték annó, még ugye a régi világba, Brahmacsárinak, szóval tanuló szerzetesnek, és akkor tanultak különféle tradicionális tudományokat is, mint például asztrológia, meg a térrendezés tudományától kezdve sok érdekes dolgot, de ugye a legfőbb képzés az filozófia volt, és a spirituális gyakorlatoknak az elsajátítása, és ez a fiúknak mindig, hogy mondjam, egy ilyen önfegyelmezett élettel járt, szerzeteshez illő önfegyelemmel, aminek például része volt az is, hogy akkor nekik nőtlenségben kellett mindaddig élniük, amíg ugye feleségül nem vettek egy lányt. Ezt most azért mesélem nektek, mert az istenség egy ilyen tanuló szerzetes szerepben van, és ezért képzeljétek, nem engedik, hogy a fiatalságuk teljében lévő lányok, nők meglátogassák a szent helyet, mert ő egy szerzetes, és nem találkozhat nőkkel. Szóval ezt ennyire így komolyan veszik. Ezért csak férfiak járnak az zarándokhelyre, vagy pedig 10 évnél fiatalabb kislányok, vagy egészen idős hölgyek. Talán még azt nem mondtam nektek, majd látni fogjátok, micsoda nagy tömeg van, de akkor közben, hogy haladjunk a képekkel. Itt egy pár ilyen feldíszített ugye, autót, buszt láthattok, hát így érkeznek a zarándoklat helyszínére a zarándokok, minden részletre adnak. Azt akartam még nektek mesélni, hogy hatalmas tömegek érkeznek erre a zarándokhelyre. Az évnek csak egy kis szakaszában van,
szakaszában van nyitva ez a zarándokhely. Egész évben 90 napra nyit ki. Ez a hónap, én decemberben voltam, az azért különleges, akkor 41 napig van nyitva, mert az a születésnapja az Istenségnek, és akkor nagyon sokan mennek. Aztán ugye az év folyamán még ilyen kis időszakokra, 5-5 napokra havonta kinyit a zarándokhely, és akkor így összesen olyan 90 napra nyit ki egy évben. És így kiszámoltam, mert megvan az adat, hogy egy évben hány ember látogatja ezt a zarándokhelyet, és körülbelül naponta olyan 500 000 ember érkezik erre a helyre, erre a zarándokhelyre, ebbe a templomba. Szóval látni fogjátok, hatalmas tömegek vannak. A zarándoklat úgy kezdődött, hogy ott a Szent folyóba szimbolikus fürdőt vettünk, ami az esetünkben azt jelentette, látjátok, ott valóban fürdőznek az emberek, de mi egy picit olyan haladósabbra vettük a dolgot, és úgy tartják, hogy az is szent fürdőnek számít, hogyha az ember 3 csepp vizet a fejére tesz, úgyhogy mi ezzel éltünk. Elindultunk felfele a hegyekbe, ez tényleg úgy gyalogosan azért olyan hogy mondjam, kiadósabb kirándulás volt, és hát nagyjából ilyen környezetben, trópusi esőerdőbe, hatalmas fák szegélyezték az zarándokösvényt, és hát rengeteg emberrel, ami azért hozzájárult a hangulathoz, folyamatosan mentek ezek a védikus, szanszkrit énekek, nagyon hangulatos, meg hát mindenki haverkodott, főleg ugye velem, mint ilyen fehér ember, akkor sokan megkérdezték, hogy kerülsz ide, és hogy tényleg betartottad ezeket a fogadalmakat, szóval ott számon kérték rajtam, és hát akkor nekem azt mindig ecsetelnem kellett. Itt is egy pár kép, mentek a selfie-k is, szóval nagyjából ilyen hangulatú, ilyen környezetben képzeljétek el ezt. Itt láthatjátok a hagyományos viseletet, úgy, még ahogy a hagyományosból a modernebbik, hogy mondjam, viseletben voltam, szóval én viseltem inget, de látjátok itt a legtöbb férfi félmeztelen. Volt nekem olyan templom, ahol rám is szóltak, hogy csak úgy mehetek be a templomba, hogyha leveszem az ingemet, mert tradicionálisan a férfiaknak félmeztelenül kellett menni, és akkor mondták, hogy igen, tudjuk, Észak-Indiába be lehet menni ingbe, de Dél-Indiába nem megyünk be ingbe. Kiavított engem egyszer egy pap. És hogy láthatjátok, mindenkinek a fején ott van ez a batyú, ez az adomány az Istenségnek, és akkor én is így vittem. Azért is, én szeretem az ilyen tradicionális dolgokat belekóstolni ebbe, szerintem így sokkal teljesebb értékű az élmény, illetve azért is csináltam, mert látni fogjátok majd, ahogy a templomba érünk, a templomba fel egy arany lépcső vezet, ami 18 fokból áll, és csak azok az zarándokok mehetnek fel az arany lépcsőn, akik adományt hoznak az Istenségnek, úgyhogy hát már ezért is megérte. Most itt egy rövid videót akarok nektek mutatni arra, hogy hogyan ment a zarándoklat, hogyan énekeltek közben a zarándokok, illetve látni fogjátok, hogy itt ilyen gyaloghintón is ugye idősebbek vagy tehetősebbek így mentek fel a zarándoklat során. Na hát egy kis ízelítő volt ez. Gyakorlatilag az Istenség neveit éneklik ilyen dicsőítő himnusz keretében. Itt még további képek, őserdei majmokról, illetve egy óriás mókusról, akivel találkoztam, körülbelül ekkora volt a teste, még hozzá a farka, nagyon szép látvány volt. És ez a trópusi környezetben sokan gyalogosak, némelyik gyaloghintóval így zajlott éneklés közepette a zarándoklat.
Itt ezt azért raktam be, hogy lássátok, hogy milyen szépen gondoskodtak rólunk a zarándoklat során. Voltak ilyen ivóalkalmatosságok, illetve még ajurvédikus teát is kaptunk, ilyen fém poharakba. Indiának az egy nagyon sajátos vonása, amit említettem nektek, ez a higiénia. Minden indiai tud úgy inni, pohárból vagy palacból, hogy nem érintik a szájukhoz. Ezt én is megtanultam Indiába. És hát senkinek nem kellett ezt magyarázni, hogy ne igyon bele, mert ő utána még valaki más is szeretne inni a pohárból, és akkor így nem kellett elmosni. Mindenki ment, az arántokok beöntötték, ment tovább, és akkor a srácot pedig csak öntögette a teát. És hát akkor itt már közeledünk a templomhoz, itt már úgy érzéklődik a tömeg, hogy milyen hatalmas tömegek voltak. Ez inkább csak egy ilyen hangulatkép lenne, és a következő képen láthatjátok, hogy na tényleg, úgy sokan várakoztunk. Nekem nagyon nagy szerencsém volt, nem kellett ezt a hatalmas sort kivárnom, mert a barátomnak volt kapcsolata a templomba, és akkor ilyen kis egérutakon, hogy beslisszantunk. Említettem az aranylépcsőt, ezt már nem fotóztam ott, mert ott le kellett adni fotót, nem lehetett kamerázni, fényképezőgépet leadni. Ezt már én az internetről töltöttem le, hogy lássatok valamit ebből. Ezt egy ünnepség alkalmával készíthették, de ez az a bizonyos aranylépcső, amin felmentünk, és az volt a központi szentély, hát annak is ugye arany teteje. Az indiai templomokban ezekre nagyon adnak, hogy nagyon pompásan díszítik. Egy pici szentély volt, és ott a darsannak hívják az Istennek a meglátását, szóval hogy odaér a zarándok az oltárhoz, megpillantja, elmondja egy másodpercben az imáját, és már lökik tovább. Hát nekem egy percig volt szerencsém ott lenni, mert a pap kivételt tett velem, hát ugye fehér bőrszínnel ezért ilyen kiváltságokat is kap az ember. Még egy kép itt a templomról, illetve ezt azért tettem be, mert itt láthatjátok hát egy rajzot gyakorlatilag az istenség szobráról, Ayyappa Szvámi, így hívják. Van itt még egy rövid videó, ami a csomagunknak, az adományos csomagnak egy része volt a kókuszdió, egy kókuszdió. A végig úgy kellett meditálni az arándok során, hogy abban mi belerakjuk a nem kívánatos tulajdonságainkat, az egós lényünket, és ott pedig az arándok helyen a falhoz vágjuk, és így megsemmisítjük mindezt. Na hát ennek a folyamatát láthatjátok egy fél percben, hogy milyen lelkesen semmisítik meg a zarándokok a önön rossz tulajdonságaikat. Szóval így a falhoz dobáltuk. És akkor ezzel zárnám, ugye mivel hogy ez egy ilyen gasztronómiai beállítottságú előadás akart lenne, akkor még ezt szeretném bevonni, hogy az arándoklatnak megint csak egy fontos momentuma volt, amikor a papok által készített szent édességből kaptunk, és hát még útravalónak is lehetett vinni ilyen előre dobozolt formába. Ez volt ez a, hát látjátok, itt vannak a nevei írva, ez a kadum pajaszam, amit ott fent láthatok, az a puding jellegű, egyébként ezt fekete rizsből készítik, ami ilyen ragadós, hogyha megfőzik, azt láthatjátok ott. És ez az édesappam, az pedig ez, az a süti formájú, a másik pedig, ami ebbe a kis befőttes téglibe van. Szóval ezeket vittük a hazaiaknak is. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, akkor itt lezárom, hogyha esetleg maradna még kérdés, van még időnk arra? Nincs, de hogyha van, de lesz a szakorunk, hogy... Jó, hát akkor egy kérdés. Hogyha valakinek van, próbálok röviden válaszolni. Hogy el tudnak téged csípni a folyosón és amúgy. Nagyon szívesen. Akkor shoot. 3, 2, 1, senki többet. Jó, hogyha mégis... Köszönöm szépen. Köszönöm. Hogyha mégis volna kérdés, még beérlelődik valami kérdés, akkor nagyon szívesen itt válaszolok. Köszönöm a figyelmeteket. Köszönjük.
És figyeljetek, csak maradjatok még itt a mai utolsó előadás,